A téli időszakban rosszabbak a látási viszonyok, később veszük észre a forgalmi akadályt, ami számos baleset oka lehet. Éppen ezért fontos, hogy a kilátás minden irányban biztosított legyen. Ez is szerepel azon tanácsok között, melyekkel a rendőrség honlapján segíti az autóval közlekedőket, és felhívja a figyelmet a megváltozott látási és útviszonyokra. Fel kell készülni lélekben, agyban is arra, hogy megváltoztak ezek a körülmények, hiszen sokszor nem is látjuk azt, hogy mennyire le van fagyva az úttest, mennyivel meg fog nőni a féktávolságunk. Ilyenkor azért erre számolni kell, nem árt rápillantani a gépjárművek műszerfalára, hogyha fagyást mutat, vagy fagyás körüli hőmérsékletet, bár az újabb gépjárművek mutatják, illetve felhívják a figyelmet arra, hogy számolni kell ráfagyásra olyan helyen, ahol mondjuk egy szélárnyékosabb, sötétebb, védettebb hely egy erdősávnál, és mindenképpen erre ügyelni kell. Szikszai Tihamér azt is kiemelte, a hóátfúvásos területekre is hasonlóképpen ügyelni kell, ugyanis ezek megdobhatják a járműveket, ami könnyen baleseti forrás lehet. A legfontosabb ugye a sebesség csökkentése, hiszen minél kisebb a sebesség, annál kisebb erők hatnak általában a gépjárműre, annál könnyebb megfogni, annál könnyebb a gépjárművet kordában tartani. Tudjunk menni az előttünk haladó után, nem kell feltétlenül megelőzni, hanem nagy követési távolsággal szépen kísérjük, hiszen egy előzés során olyan ráfutás, olyan jégrefutás, hórafutás történhet, amire nem számolunk előzéskor, tehát felmérünk mindent, viszont előre az útburkolatot nem fogjuk látni. Szikszai Tihamér azt is elmondta, a rendőrség tanácsainak betartásával és körültekintő vezetéssel minimálisra csökkenthető a balesetek kockázata még a kritikusabb téli időszakban is. Hozzátette, aki viszont kevesebb rutinnal rendelkezik, annak azt javasolja, inkább a tömegközlekedést válassza, hiszen számos olyan tényezővel találkozhat az utakon, melyekkel normális időjárási körülmények között nem szokott.